két nem olcsó Mustangot láthatunk tehát most itt a pályán pörögni. Egy életem van, ne csináld. Jó. És akkor most megpróbálunk egy hangerőt lemérni. A főnököt szoktam mindig odaálltatni a kipufogó elé. Amikor először jöttem ide Komáromba műsort vezetni, akkor még én csináltam. Azóta lobbiztam. Úgyhogy most már ő áll a kipufogó mellett, vagy mögött. Én mindig eltávolodok. De most már úgy látom, hogy ő is kiadta a feladatot másnak. Ne tedd olyan közel, öcsém, mert leég a picsába, hogy egy méterre legalább. Egyet már én is tönkretettem. Na most egy mérés! Na gyorsan oda szaladok egy